Srácok, Fekete Dani vagyok, és a Hajdú Rendészeti Sportegyesülettel együtt meg fogjuk nektek mutatni, hogy a Bistron Kondi Parkokat hogyan lehet a legszakszerűbben használni úgy, hogy a fejlődés a lehető legjobb legyen. Kezdjünk is bele! Akkor kezdjük is az elején, nézzük meg, hogy miket lehet csinálni ezeken a felnőtt játszótereken. Ha már itt állok, nézzük ezt a leggyakrabban majomlétrának becélzett eszközt. Lehetőséget ad kezdőknek és haladóknak egyaránt, lehet rajta mászni, függeni, húzóckodni, tológyakorlatokat végezni, és természetesen a haladók is kiélhetik magukat rajta. Nézzünk egy-két alapgyakorlatot. Itt állok a húzóckodók alatt. A Bistron Kondi Parkok nagy előnye az, hogy nem csak kreatívan tudjuk eltölteni a szabad időnket rajtuk, hanem az, hogy legyél akár gyerek, akár alacsony, akár magas, mindenféle méretben találhatsz magadnak megfelelő eszközt. Ezek az eszközök úgy vannak elhelyezve, hogy akár közlekedhetünk is rajtuk, így változatosabbá tudjuk tenni az edzéseinket. Nézzünk pár példát erre is. Itt ülök a lépegetőkön, ami lehetőséget ad arra is, hogy a lábainkat is tudjuk edzeni. A fekvőtámasz háromszög kiváló lehetőséget biztosít arra, hogy fedezzük a tricepszeinket, a melleinket és a vállainkat. Ha megnézitek ezt az eszközt, láthatjátok, hogy tudunk rajta felülést végezni, húzóckodni, tolóckodni, lábat emelni. Ha hétről hétre velünk tartotok, megmutatjuk, hogy hogyan lehet az eszközöket a lehető legszakszerűbben és leghatékonyabban használni.
alkalommal azokra gondoltunk, akik még tényleg soha nem láttak ilyen kondiparkot, és elképzelésük sincs, hogy hogyan kezdjenek neki az edzéshez. Nagyon egyszerű edzés, igazából főleg tartásokat kell végezni, bárki végre tudja hajtani. Teljesen az alapoktól kezdjük, de természetesen időről időre kicsit nehezítünk, így akár a későbbiekben elérhető lesz a húzóckodás, a szabályos fekvőtámasz, a lábemelés, akik pedig haladók, ők pedig a következő részektől kezdve kapják majd az anyagot a nehezebb szintű gyakorlatokhoz. Kicsit belemegyünk a szertornába, a street workoutba, de mindent tényleg az alapoktól. Attól kezdve, hogy hogyan készítsük elő a csuklót, a vállat, hogyan melegítsünk be. Ígérem, hogy mindent meg fogunk adni nektek ahhoz, hogy nagyon jó felkészült sportolók lehessetek. Lehetőségnek találom a Bistron kondiparkot, mert nagyon gyorsan lehet fejlődni, dinamikusan. Én pár hónapja kezdtem el ezt az egészet Fekete Dániel vezetésével, és mikor elkezdtem 0 húzózkodásból, most januárban 1000 húzózkodást tudtam megcsinálni.